Ilyen a legerősebb, legkönnyebb és legszebb keréktárcsa. Különlegességét a sajátos kovácsolási technológiának köszönheti. Az Alko alumínium kerekei egy darab alumínium pogácsából készülnek, amelyet előmelegítünk, és három lépésben kovácsolunk. Nem ütéssel, hanem ezeken a mögöttem álló préseken, ahol az anyagot nem csak formázzuk és a kész kerék alakjához hasonlóvá tesszük, hanem átgyúrjuk magát a belső szerkezetüket is ahhoz, hogy egy nagyon finom, egyenletes mikrostruktúra alakuljon ki. A termék egyedülálló, jelen pillanatban Európában csak mi forgalmazunk kovácsolt alumínium kereket. A kovácsolás és az ezzel járó hőkezelés teszi a kerekeket olyan erős és tartósá, hogy akár öntvény, akár acélkeréknél jobbak a tulajdonságai. A vevőink jelen pillanatban tulajdonképpen Európa nagy kész termékgyártói, akár a tehergépkocsikat, akár a trélereket, buszokat nézzük. Tehát az elsődleges piacunk Európa, minden jelentős vállalkozásnak szállítunk. Ezen kívül mi látjuk el bizonyos termékekkel Japánt, Ausztráliát és Dél-Amerikát is. 13 alapbérben több mint 100 fajta kereket gyártunk. Ezeket elsősorban a terhelés, átmérő, a lyukak száma, formája, felfogatás típusa, illetve a felületek megmunkáltsága, kikészítése különbözteti meg egymástól. Az 1997-es indulásunk óta kinőttük az üzemet, a jelenlegi kapacitásainkkal már nem tudjuk a vevő igényt kielégíteni. Az üzemben nagy szélességű és teherbíró képességű keréktárcsa gyártását kezdik meg. Az új széleskerék koncepció az annyiban áll, hogy 17 szor széles kereket szerelnek a kamionnak a hajtott hátsó tengelyére, ami azt eredményezi, hogy a hátsó tengelyre szerelt, duplán szerelt kerekekre nincs szükség, elég belőle egyetlen egy darab termék. Ehhez a beruházáshoz cégünknél kellett technológiai váltást is eszközölni, ennek egy új gyártócsarnokot újítunk föl, új berendezésekkel látjuk el. Ebben a negyed évben a polírozót kikészítő területnek a géptelepítése fejeződik be, a második negyed évben a gépi megmunkáló területeknél, és augusztusában pedig az első prototípus gyártásra készülünk, azt követően pedig széria gyártása is indul a terméknek. Ezeknek a robotoknak az előélete is érdekes, hiszen ők előző életükben Opel Vectrákat szereltek össze hegesztő robotokként, és ezeket a robotokat mi nyilván a szükséges átalakítások elvégzése után fogjuk itt munkára. A legfőbb feladatuk egyébként a kerekek, illetve félkész termékeknek a rakodása, a nehéz munkának, az emberek által végzett nehéz munkának a kiváltása. A könnyű keréktárcsa és az új gumiköpeny kisebb gördülési ellenállása 2-5%-os üzemanyag megtakarítást tesz lehetővé. Felgyorsult körülöttünk az élet, az új termékeknek a piacra jutás idejét jelentősen rövidíteni szeretnénk, és ezeknek az igényeknek a kielégítését szolgálja többek között egy LBF nevű tesztgépnek a beszerzése, és jelen pillanatban való beszerelése is, amellyel tulajdonképpen egy teljes életciklus tudunk néhány nap alatt szimulálni, ahol a keréknek az összes leendő hibáját, az összes leendő termelési módját le tudjuk tesztelni, vizsgálni, és így azonnal javíthatunk még a tervezés fázisában a paramétereken. Tehát ezzel párhuzamosan most már nem csak tervezünk, nem csak szerszámot és terméket gyártunk, hanem saját magunknak a fejlesztést is meg tudjuk oldani. A cégben folyó munka minőségét több elismerést tanúsítja. Megkapta az Alko a leghatékonyabb vállalata címet, elnyerte a Nemzeti Minőségi és a Jasasiba díjat. Indulásunkkor azt fogalmaztuk meg vezetőként célul, hogy a legjobbak akarunk lenni abban, amit teszünk. Tehát arra koncentráltunk az első években, hogy miképpen tudjuk a kerékgyártást olyan szintre felhozni, amely versenyezhet bármilyen más ilyen hasonló technológiával. Ehhez az autóiparból vettünk át, és próbáltunk az összeszerelésből
alkalmazni olyan elveket, amelyek a mi iparágunkban, a fémmegmunkálásban is megállják a helyüket. És ez természetesen nem csak a technológiára, hanem az egész munkaszervezésre, az emberek kiválasztására, képzésére, illetve a folyamatok megtervezésére is hatással volt. Úgyhogy kezdetektől fogva a Toyota rendszereket használtuk, próbáltuk az amerikai, a japán, illetve az európai tapasztalatokat úgy ötvözni, hogy Magyarországon ezekből valami újat gyúrjunk.